A MotoGP, akárhogy is nézzük, nem csak a motorsportban, hanem az világ összes sportját tekintve is egy nagyon kiemelt. Én kicsit elfogultan azt mondom, az első háromban ott van, lehet, hogy ezzel vitatkoznak az atléták vagy mások, de én azt mondom, hogy ott van. Ez itt a p1race.hu podcastja. Mikor lehet Superbike világbajnoki futam Magyarországon? Mit csinál pontosan a Magyar Motorsport Szövetség? Hogyan segít a MAMS abban, hogy a jövő Talmácsi Gáborainak szurkolhassunk többek között hazai rendezésű világversenyeken? Erről mind beszélgettünk Herman Henrikkel, a szövetség elnökével. Köszöntelek itt nálunk, Henrik, a stúdióban, köszönjük, hogy eljöttél. Csapjunk is bele mindjárt lecsóba, hiszen kezdődnek a gyorsasági motoros versenyek, ugye Super Enduro GP of Hungary-n hátra vagyunk, de ugye a magyar enduro bajnokik, illetve nem csak magyar enduro bajnokik, azok még ugye hátra vannak. Kicsit szerintem mielőtt belemennénk ezekbe, azoknak, akik reméljük, hogy olyanok is hallgatnak minket, akik nincsenek annyira benne a magyar motoros élet körforgásában, röviden mutasd be arról azt, hogy miről is szól a te munkád, hogyan is épül fel a szövetség, és hogy mi a ti feladatotok abban, hogy a magyar motoros élet az minél jobban virágozzon. Köszönöm a meghívást, és nagyon szívesen teszek eleget, hiszen nem elégszer kell hangsúlyoznunk nagyon sok olyan dolgot, ami sok esetben a szövetség környezetében nem mindenhol látszik, nem mindenki érti. Ugye te is itt most említetted, hogy a gyorsasági. Azért azt tudni kell, hogy a Magyar Motorsport Szövetség egyrészt van egy történelmi vonzata, ami azt jelenti, hogy az 1996-7-8 környékén még az autó és a motorsport egybe volt, ott lett egy szétválás. Ha a környező országokat nézzük, sok országban még mindig együtt van, akár Ausztriában, akár a cseheknél, stb. De itt történt egy ilyen váltás, és ugye a motorsport sok esetben, főleg a külföldi szóhasználatban ugye tartalmaz mindent. A mi esetünkben egy picit most ugye szegregálódott, és motorsport alatt mi most elsősorban a kétkerekű, háromkerekű, négykerekű, egykerekű motorokat értjük, mert ugye ez sem egyértelmű. És ugye maga a szövetség az egy olyan szervezeti forma, főleg így, hogy egy szakszövetségről beszélünk, ami állami feladatokat lát el a sporttörvény előírásai alapján, ami tulajdonképpen 90 tagból áll, most a plusz-minusz, mennek el, jönnek újak. 90 tagból áll, és ennek a 90 tagnak, illetve a sporttörvényben előírt feladatoknak próbál eleget tenni, megfelelő források megléte vagy hiánya mellett, azért küzdünk néha-néha mondhatnám, mind malac a jégen, de ettől függetlenül azért igyekszünk. Az, hogy nekem vagy nekünk, és a nekünk alatt a fontosabb, azért itt alsó hangon egy 50-60 ember dolgozik, kvázi társadalmi munkába. 2 főállású alkalmazottunk van, ami lekezel 90 tagunknak a problémáit, közel 1300-1400 licenszes versenyzőnek az adminisztrációs és egyéb dolgait, közel 80-60-70-80 eseménynek az szintén eseményeit, 12 szakágnak, és akkor azért mondom a számokat, hogy nagyjából lássuk, 12 szakágnak azért, és ebből legyen mondjuk egy 8-9 biztos aktív, mert van 1-2, aki nem annyira aktív, azoknak az éves felkészülését, beleértve a versenynaptárt, beleértve az alapkiírásokat, amit a szakágak hoznak létre, de hát azért az adminisztráción keresztül megy, tehát 2 ember nagyon derekassan helytállva próbálja. És akkor nem beszéltünk a nemzetközi dolgokról, mert ugye egy-egy verseny idejön, és most már büszkén mondhatjuk, hogy az elmúlt 10 évben minden évben van több világbajnokságunk, annál több Európa-bajnokságunk, több szakágról beszélünk, és azért ezeknek is nagyon sok feladata van. Felkészülni tartva a FIM-mel, ugye a FIM az a Nemzetközi Motorsportszövetség, annak mi tagja vagyunk, sőt azt kell mondjam, hogy szakszövetségként mi vagyunk a magyarországi nemzetközi képviselet motorsportban, és hát nagyon-nagyon sok olyan feladat van, amit ez a 2 fő lát el, az mellett, hogy a komplett könyvelést is ők csinálják, tehát nincs egy külső könyvelőcég, stb. És egy aránylag kicsi, 20-30 négyzetméteres helyen. Én azt gondolom, hogy a munkának a dandárját, a szakágak, tehát most
kiléptünk ugye a központból, az irodából, a munkának a dandárját a szakágvezetők vezetésével a szakági tanácsok látják el, hiszen készítik föl a szakágat a következő évre, és ugye itt vagyunk év elején, bár már volt egy-két esemény, és akkor ugye említetted a Super Endurót, ami most már évről éve ide kerül. Én azt gondolom, hogy büszkék is vagyunk rá, nagyon sok energiába telik, nem csak a szervezőnek, nem csak a szövetségnek, hanem nagyon sok egyéb más segítőnek, akik ott vannak a pályaépítéstől kezdve a teljes kivitelezésig. Nemzetközi vonalon is azért nagyon-nagyon sok birkózás van, hiszen talán a legteljesebb versenyrésze a KIC, ahol a gyerekek szerepet kaphatnak, Magyarországon van. Még a lengyelek voltak, akik ezt felvállalták, bár egy kicsit belsőségesebben, nem ennyire nyitottan, mint mi. És hát ha úgy nézzük, a többi országokban még erre nem volt nyitottság. De itt is egy nagyon-nagyon komoly előkészület, köszönhetően a szervezőnek, hogy egyrészt teret adott neki, másrészt pedig, hogy voltak, akik ezzel foglalkoztak. Tehát elindul az év, és az évhez szükséges ugye versenynaptárak, illetve alapkiírások. Az alapkiírások határozzák meg a szakágon belül az adott szakákhoz tartozó versenyrendszereknek a szabályait. Hát ez egy kicsit száraz, és sok versenyző nem is mindig mélyül el kellőképpen, ez látszik is, amikor találkozik egy-egy problémával, de sajnos ezzel együtt kell élni, ez nem működik anélkül, hogy szabályozottan maga egy országos bajnokság, vagy akár egy kupasorozat lebonyolódjon. És hát ugye nézzük, egy picit hierarchikusan a legerősebb szakágunk a motocross, tehát ott van a legtöbb versenyzőnk, meg annak talán a holdudvara is országos szinten a legnagyobb. Mondanám azt, hogy az enduro a szövetségben a második legerősebb, de azért a gyorsasági a holdudvarával azért mindenképpen nem feltétlen az aktív versenyzők, hanem majd most beleértve akár a nyitott pályanapos olyan motorozások, ami még nem klasszikusan versenyforma, de mégis arra hajaz, hála jó Istennek, hogy vannak ilyenek, mert akkor oda be lehet azért mégiscsak terelni azokat, akik szeretnének egy picit száguldozni néha, mert ez nyilván hozzátartozik. És hát akkor jönnek azok a szakágak, mint a Supermoto, a triál, a quad, a gyorsulás, és akkor most nem sorolnám föl végig. De ami fontos például, hogy a triál az utóbbi években nagyot hasított, volt egy mélypontja, megjöttek azok a szereplők, akik, és itt kiemelném Török Jánost, aki szakágvezetőként, bár most visszavonult, voltak egyéb más problémái, de kellenek hozzá ezek az arcok, akik oda teszik magukat, és föl tudják futtatni az adott szakágat. Minden évben vannak a szakágakban változások szinte, inkább úgy mondom, hogy minden évben van olyan, hogy valamely szakágban változás van. Ennek talán az az oka, hogy a motorsport az ugye tele van adrenalinnal, tele van egóval, tele van olyan szereplőkkel, akik azért néha odafeszülnek és szeretnék megmutatni magukat, és ebből adódóan hát néha összeütköznek, néha véleményeltérések vannak, ezek kinövik magukat, és hát van egy váltás. Adott esetben egy szakágvezetőváltás, vagy egy szakági tanácsban váltás, vagy éppen most picit bedurcizok, és most mást akarok csinálni. Ez egy olyan homokozó, amiben szerintem mindenki megtalálhatja a maga kis lapátját, a maga kis eszközeit, vödrét, aztán néha nem, de néha igen. Egy fontos viszont, hogy azt látom a szereplőkön, hogy mindenki a motorsportot szeretné csinálni, és néha, amikor oda kerül az asztalhoz, akkor oda is teszi magát. Úgyhogy nagyjából sok mindent lehetne még mondani, nagyjából ennyi. Szerintem menjünk abba az irányba, amire igazából kíváncsi vagy. Lehet, hogy nem csak én vagyok kíváncsi, hanem nagyon sokan. Most akkor kezdjük ezzel. Kíváncsiak arra, hogy mi van a Superbike-kal. Lesz idén Superbike Magyarországon? Nem lesz? Mit lehet erről tudni jelenleg? Ugyanúgy, mint a Super Enduro, vagy akár volt az X-Trial, ugye egy ilyen világbajnoki futamnak a Magyarországra jövetele, az egy sokkal, de sokkal összetettebb feladat, mint ahogy ezt sokan kívülről látják. Nem beszéltünk a Super Enduróról, de majd ha lesz idő, akkor arról is bővebben, hogy honnan indult, hova ért, hány év kellett, milyen vállalások kellettek.
Azt el tudom mondani történelmileg, hogy a Superbike-hoz tartozóan, vagy fordítva, a MotoGP-hez tartozóan a Superbike, mert most már ugye egy promoteré, korábban nem így volt. Én 2004-ben voltam először Brnóba, még Böröcki Pepi barátom, Isten nyugosztalja, vitt el és mutatott be szó szerint a Dorna tulajdonosának, Espeleta úrnak, és ott már korábban is voltak nyilván, mert volt korábban a MotoGP-nek az elődje Magyarországon, de ott már intenzíven elkezdtünk foglalkozni azzal, hogy hogyan lehetne Magyarországon MotoGP-t vagy akár Superbike-ot rendezni, de a Superbike az inkább az utóbbi éveknek az igénye lett. És egy dolgot tudni kell a sok közül, hogy ma Magyarországon, vagy akármelyik országban, akkor lesz egy MotoGP, akkor lesz egy Superbike, akkor lesz egy MXGP, Motocross világbajnokság, hogyha az adott országnak az állami támogatása, mondjuk azt egy ilyen garanciavállalása megtörténik. Tehát elsősorban az állami vezetőkkel, vagy az arra jogosítványt kapott vezetőkkel megy a tárgyalás. Mi ebbe szinte sokáig be se vonódunk. Történnek dolgok, de nem látjuk. Ugye mi elsősorban a sportszakmai vonalon vagyunk jelen, illetve a FIM-mel, a Nemzetközi Motorsport Szövetséggel vagyunk egyfajta kapcsolatban. Mit lehet elmondani most a Superbike-ról? Nagyon egyszerű. Nekünk, mint Motorsport Szövetség, ez akkor kerül élesen az asztalra, amikor egy tagunk, és ezt szeretném kihangsúlyozni, hogy Magyarországon elsősorban a sporttörvényből adódóan motorsport rendezvényt, legyen az nemzeti vagy nemzetközi, MAMS-tag szervezésében valósulhat meg. Tehát az, aki Superbike-ot vagy MotoGP-t fog rendezni Magyarországon, nem tudjuk még pontosan, hogy ki, az tulajdonképpen MAMS-tag kell, hogy legyen. Van több MAMS-tagunk is, aki alkalmas lehet erre, de ezek még nem teljesen letisztult vonalak. Tudjuk, hogy volt egy nagyon komoly 4-5-6-7 évvel ezelőtt, már én sem tudom pontosan, egy nagyon komoly megindulás ugye Hajdunánással, sőt kezdhetnénk Sávolyjal, csak azért nem szeretnék abba belemenni, mert egyrészt nagyon régen volt, másrészt pedig arról szinte semmit nem tudok. Ugye Hajdunánáson volt egy akarat, az akarat itt a megszorítások, egyéb dolgok miatt ugye lekommunikálva egy kicsit elfogyott. Volt arról is szó, hogy esetleg Hungaroringnek az átalakítása most a Forma 1 miatt aktuálisan történik, de nem feltétlen fér bele jelen pillanatban a koncepcióba az, hogy ez gyorsan a MotoGP-re is ki legyen hegyezve. Nem lehetetlen, mert van a világon több kétszereplős pálya is, ahol megy Forma 1 is, meg MotoGP is. Ki lett már mondva korábban szakemberek által, illetve nemzetközi felelősök által, hogy elviekben van megoldás. Gyakorlatilag most a Forma 1 az egy előnyt élvez, hogy annak az igényei, hogy a következő 10-13 évre mehessen, azokra fókuszál. Ugye ezek is forráskérdések, és hát mondjuk nem abban az időszakban vagyunk, amikor korlátlanul állnának rendelkezésre a források. Így valahol egy picit háttérbe szorult. Nem állítom azt, hogy soha nem, de most háttérbe szorult, és ugye fölmerült egy új pályának a neve. Erről ugye sokat sajtóznak, a Balaton Park mint új pálya. Erről egy dolgot tudni kell. Azon kívül, hogy kapcsolatban vagyunk természetesen a pálya tulajdonosával, illetve működtetőjével, de ez a pálya, amikor elindult sok-sok évvel ezelőtt, szóba se került, hogy itt akár FIA vagy FIM, tehát akár autó vagy motorsport rendezvények nemzetközi szinten kerülnének. Ők egy teljesen más koncepció alapján indultak el, mondom, annó annak idején, és hát menet közben szépen lassan jött az igény, vagy jött az étvágy, vagy jött a lehetőség. Már csak azért sem gondolkodtak abba, mert ugye elindult Hajdunánás, aztán majd volt róla szó, hogy Hungaroring, akkor egy harmadik pálya miért is gondolkodna egy MotoGP-ben, mikor ezeknek a helyszíneknek megvolt már ugye, vagy ezeknek akár a MotoGP, akár a Superbike megvolt a lokációja. De mivel itt ugye történtek dolgok, ez a pálya elkészült, így elkezdődött az a lehetőség is, hogy akkor mi lenne, ha.
Én azt gondolom, hogy nem csak ez, akármi más, sok időbe telik, míg minden letisztul. Itt most ne csak arra gondoljunk, hogy a pálya nyomvonala nem feltétlenül úgy lett kialakítva, hogy az egy MotoGP-re alkalmas legyen azonnal, hanem itt nagyon sok egyéb dolog van. Ugye fő szempontok, ugye a nézők kiszolgálása. A nézők kiszolgálásának a elhelyezése, vagy nézők elhelyezése, a nézők kiszolgálása. Nem biztos, hogy egy pálya, amikor nem egy MotoGP-re készül, felkészül 60-70-80-100 ezer embernek a befogadására. Nem lehetetlen dolgok, de ez egy fontos szempont. Fontos szempont, és direkt nem a pályával kezdtem, meg a versenyzőkkel, fontos szempont a sportszakma részéről az, hogy milyen tereket igényel. Tehát ugye van a race-control. A race-controlnak előírásai vannak. Azt is tudni kell, hogy többféle minősítés van. Az, hogy Magyarországon volt nem is olyan rég a Pannonia Ringen egy oldalkocsis VB, ami már ugye ez a világbajnoki szint, ez nem jelent semmit, mert az egy olyan minősítési szint, ami közelébe sincs mondjuk egy MotoGP-nek, ami egy A minősítési szint, vagy egy Superbike-nak, ami B minősítési szint. De azt ott meg lehetett rendezni. És akkor vannak egyéb olyan kérdések, ami a médiához tartozik, a parkolókhoz, amire nem biztos, hogy egy ilyen pálya, amikor 5-6-8-10 évvel ezelőtt megálmodták, föl akart készülni, mert úgy volt vele, hogy Magyarországon nincs esélye, hogy ide kerüljön ez a verseny, hiszen más irányok, más gondolatok voltak. És most ennek a vizsgálata folyt, de még folyamatban van, egyeztetések, stb. És akkor nem beszéltünk még a pályabiztonság, a versenyzők és egyéb dolgokról, nem beszéltünk az infrastruktúráról, a szállásokról, nagyon jó helyen van a Balatonon, de hát természetesen, amikor oda beesik 150-200 ezer ember a maga igényeivel, azokat ki kell tudni szolgálni, de legalábbis fel kell tudni rá készülni. Én úgy gondolom, hogy a 24 bár egy nagyon szép tervezett elképzelés volt, az előző évekhez képest hiszen már többször volt tervezve, de még nem tudott beérni minden szinten, akár a Balatonpark esetében, akár a többiek esetében, hogy az a letisztultan és biztonsággal és jó minőségben megrendezhető legyen. Ezért most a jelen állás szerint még ugye nincs a Balatonparknak pályalicensze, ez nagyon fontos. Amíg ez nincs, az összes többiben lehet hamarabb kompromisszumot kötni, de még egyszer mondom, a pályalicensz nem csak a kanyarakról és a bukózónákról szól, hanem egyéb más történetről. A pályalicensz esetében bár a Nemzetközi Motorsport Szövetségnek az inspekciós bizottsága végzi, ennek ellenére nyilván a promóternek, akik a vagyonértékű jogokat birtokolják, azoknak azért van némi beleszólása, főleg a kivitelezésbe, a reklámhordozókba, a média megjelenésbe, és sorolhatnám a sok-sok olyan apró dolgot, amire nem is gondol a külső szemlélő, aki csak azt látja, hogy jó, hát van 2 kanyar, azt át kéne építeni, azt meg lehet csinálni 2 héttel. Persze, sok mindent meg lehet csinálni rövid idő alatt. És akkor van még egy nagyon fontos dolog, hogy ha meg is fogalmaztuk azt, hogy mi kell ahhoz, hogy mondjuk a Balatonpark alkalmas legyen, akkor ne felejtsük el, hogy itt üzemel már egy pálya, nem versenycéllal, és ez a pálya, tudomásom szerint már 24-re elég jól eladta a felületeit. Akik ott mindenféle bemutatókat, hétvégéket és egyéb dolgokat rendeznek. Még egyszer mondom, nem versenyről beszélünk, és ez is inkább főleg autós jellegű történet. Amire szerintem a pálya annak idején ki lett találva. Úgyhogy most azt látom én, úgyhogy nem egyeztettem a Hyundaival, az államképviselőjével, nem egyeztettem a tulajdonossal, hogy mi van most ma, de én azt látom, hogy még nincs pályalicensz, és azt látom, hogy elkezdődött az a szezon rész, ami miatt az átalakítások időben az év második feléig nem tudnak úgy befejeződni, és 99%-kal a 24-es évadban sem egyik, sem másik nem reális esély. Nem azt mondom, hogy nem lehet bármi is, de az nagyon komoly feltételeket kellene, hogy tartalmazzon. És jelenállás szerint mennyire lehet reális mondjuk 25-re? Én azt mondom, hogy 25 az
az egy nagyon stabil pont lehet. Ahhoz nyilván minél előbb le kellene ülni a szereplőknek, ami meg is történhet, mert nekünk nem kell feltétlen mindig mindenről tudni. Lehet, hogy már megtörtént a leülés, lehet, hogy megtörtént a megállapodás, viszont egy dolgot kell tisztán látni, az, hogy mi történik a háttérben, az ő rájuk tartozik. Viszont látni nem fogunk semmit majd csak novemberben, hiszen novemberig a pálya használva van. Tehát az, hogy ott olyan mérvű átalakítás legyen, ami viszont látszik, hogy itt épül a szálloda, ami, ha minden igaz, évközben meg lesz. Ami jövőre már teljesen használható lesz, ami megint nem azt mondom, hogy legfontosabb, de egy fontos része a történetnek. Az, hogy például elkezdődött már múlt hétvégén közel 100 pályabírónak az oktatása a szövetséggel karöltve, ezek mind-mind olyan történések, amik kellenek ahhoz, hogy akár 24-ben nem is, de hogy 25-ben mindenképpen lehessen verseny. És akkor egy nagyon fontos dolog, hogy a MAMS szervezésében szerintem legalább 5-6 külföldi részvételével lesz egy nemzetközi licensz tanfolyam is, ami 3 évenként egyébként megújítandó, szintén ott a Balatonpark ad neki helyszínt, ami megint csak arról árulkodik, hogy azért a háttérben nagy erőkkel dolgozunk azon, hogy minél több minden, minél hamarabb előkészülhessen, de az igazi látványos dolgok, mondom, azok biztos, hogy csak ősszel várhatóak, hogyha majd azt nézzük, hogy na most a Balatonparkon elindultak-e a munkák, mint ahogy látjuk, hogy a Hungaroringen igen, a Forma 1 miatt. De mondom, a háttérben azért mennek az egyeztetések, mennek az egyéb olyan lehetséges dolgok, mint például ez a 2 tanfolyam, ez egy nagyon szerves része, hiszen pályabírók nélkül nincs verseny. Amennyiben ez megvalósul, tegyük fel leghamarabb 25-ben, mármint a Superbike világbajnoki futam, az mit jelent a MAMS-ra nézve, meg ugye az egész magyar motorsportnak, hiszen azért ez egy nagyon komoly esemény lesz. Mit tud ebből profitálni a szövetség? Ahogy az összes többi, és mindig kezdjük a KH-nál egy picit. Tehát ahogy volt az X-Trial, volt meg van a Super Enduro, vagy most a Salakban is lesz itt Magyarországon legalább 3-4 olyan nemzetközi verseny idén, ami, sőt az egyik tehát Magyarországon még nem volt olyan salakverseny, ami most például ide jön Debrecenbe. Ezekből mindenképpen nem is az, hogy a szövetség, nem is az a lényeg, a szövetség nem profitorientált, hanem inkább a magyar motorsport mit tud ebből profitálni. Hát természetesen egy ismertséget, egy még nagyobb nézettséget, még nagyobb odafigyelést, mert mondhatnánk könnyen, hogy hát gyorsasági, és hát ugye van az utcákon mondjuk 253 000 motoros, és hát Brunóban is volt, amikor megmozdultak, főleg ugye a Talma idejében megmozdult 50-60 000 ember, stb. Ne vesszünk el a számokban, mert hogy most 50 000 volt, vagy 30 000, teljesen mindegy. Az a lényeg, hogy igen, van egy olyan mozgolódás mögött, ami olyan emberekbe is felkelti az igényeket, mint például, ha azt nézzük, a Super Endurón a tavalyhoz képest, hát majdnem 1,5-szer annyi néző volt, az azt jelenti, hogy 1,5-szer annyian jöttek el, és azon dolgozik nyilván a szervező, hogy ez jövőre még jobb legyen. Na, ugyanez az üzenete, azért a MotoGP, nem hasonlítva össze az összes többi versenyen, de a MotoGP, akár is nézzük, nem csak a motorsportban, hanem az a világ összes sportját tekintve is egy nagyon kiemelt. Én kicsit elfogultan azt mondom, az első 3-ban ott van, lehet, hogy ezzel vitatkoznak az atléták vagy mások, de én azt mondom, hogy ott van. Nagyon széles körben a világon, most már nagyon sok versennyel, amiért egy picit már a versenyzők háborognak is, hogy túl sok a verseny, de ez a néző szempontjából meg azt mondjuk, hogy várjuk minden hétvégén, hogy történjen valami. Ráadásul most vannak még izgalmak is, hiszen azért vannak kis helycserék is, ez az amaz, ami megadja a sava borsát. Na most, ha ide tud jönni 25-ben a Superbike, és azért szó van még arról is, hogy azért az a MotoGP is ide tudna jönni, ami már az elmúlt években többször ugye meg lett villantva, akkor én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon-nagyon komoly olyan hátteret, olyan médiát, olyan kicsit az állóvizet megmozgatva tud a magyar motorsportnak hozni, és akkor nyilván ne beszéljünk arról, hogy mit hozhat a gazdaságnak minden ilyen nagyobb verseny,
de az nem fog lecsapódni nálunk direkt módon. Talán inkább az, hogy a megítélése a motorsportnak egy kicsit szélesebb körbe kialakul, az, hogy esetleg a politikában, vagy azokon a területeken is, ahol nem annyira közkedvelt, mert hangosak, meg egykerekeznek, meg vannak nyilván ilyenfajta gondolatok is, azok egy picit tompulhatnak azzal, hogy viszont idejött egy olyan verseny, ahol idejött a félvilág, és egyébként nagyon-nagyon jó helyen vagyunk. Tehát én azt mondom hogy itt vagyunk egy nagyon nagy völgybe, az egy dolog, de az, hogy van körülöttünk 9 ország. Nem mindegy. Nem az, hogy el kell menni valahova a világ végére, hanem a 9 ország kapásból itt van. És egyébként ezért is van az, hogy egy picit a Dorna azon kívül, hogy az egy teljesen gazdasági alapon működő gondolkodásmód, de azért neki sem mindegy, hogy a világ végén van, vagy egy kelet-európai részen, vagy mondjuk a kelethez képest nyugat-európai részen nézzük, akkor sok ország itt van a környezetben. Szóba került itt a Talma neve, úgyhogy szerintem kicsit beszéljünk arról, hogy ugye tehát az egy dolog, hogy legyenek itthon világbajnoki szintű versenyek, meg olyan versenyek, amik olyanoknak az érdeklődését is felkelthetik, akik eddig nem kifejezetten érdeklődtek a motorsport iránt, viszont a másik fontos, hogy legyen kinek szurkolni nyilván. Sok fiatal van, ugye itt most a teljességigénye nélkül Farkas Kevin, Görbe Soma, tehát azért van utánpótlás, most csak gyorsasági szakákban mondtam, de hát ugye ott van Liszka Roland például, tehát azért lehet látni, hogy lesz kinek szurkolni. Az utánpótlás nevelésben, illetve abban, hogy ezek a fiatalok el is jussanak majd oda, mi a MAMS-nak a szerepe, illetve hát ugye ott van a Humda is, akivel karöltve kell valahogy ezeket a fiatalokat majd arra szintre eljuttatni, hogy aztán lehessen nekik szurkolni. Igen. Hát azért 10-20 éve killódunk ezzel az utánpótlás nevelés kérdéskörrel. Az utánpótlás neveléshez alapvetően nem szükségszerűen csak, de alapvetően 2 fontos dolog kell. Kell nyilván az alapanyag, kellenek azok a gyerekek, azok a szülők, akik a gyerekeikkel együtt elindulnak ezen az úton, és kellene egy olyan forrás, és ennek a forrásnak a fontossága inkább ott merül ki, hogy nem elég egyszeri forrásról beszélni. Az, hogy a klasszikus értelembe vett utánpótlásról beszéljünk, ami látszik azért a látványsportokban, meg máshol, ahol erre más források vannak, hogy 5-10 évbe, 15 évbe kell gondolkodni. Tehát az, hogy most ma gyorsan adunk egy pici pénzt erre, vagy adunk egy pici szakmai támogatást erre, amit éppen tudunk, vagy nem tudunk, az bőven nem elég ahhoz, hogy az utánpótlás klasszikus értelembe vegyük. Persze elég arra, hogy mindahogy most itt áll a pohárban egy kortyvizet, ez nem fogja a te vízháztartásodat pótolni, de azért tudtál vele. Egy fontos, viszont, hogy holnap után is, jövő héten is tudjál inni. Na, ez az igazi utánpótlásnak a sava borsa. Nem állunk most jól olyan jellegű forrásokból, amivel ezeket a megalapozottan is úgy lehetne tenni. Az utánpótlásnak van még egy nagyon fontos oldala, és ebben viszont szintén nem állunk annyira rosszul. Ugye azok a csapatok, illetve azok az edzők, akik föl tudják készíteni a fiatalokat. Van edzőkollégiumunk, nagyon sok edző van, nagyon sok végzett edző van, vannak olyan végzett, vagy befejezte a pályafutását élversenyzőink, akik foglalkoznak a gyerekekkel. Vannak csapatok, akik egy kicsit többet tudnak szánni forrásilag erre a dologra, de jelen szerkezetében a szövetség ugye semmi olyan extra forrással nem rendelkezik. Mondhatnánk, hogy azért, mert az állam létrehozott egy másik szervezetet, ugye a Humdát, az összes arra fordítható, vagy motorsportra fordítható, ami nem a közvetlen operatív működéshez kell, forrásokat azt oda biztosítja, a Humda meg eldönti, hogy mit kezd vele. Ebben mélységében mi nem vagyunk bevonva. Tehát a szövetség nem rendelkezik olyan szintű forrásokkal, és főleg kiemelném olyan szintű tartós forrásokkal, amivel nagy célokat meg tudnánk fogalmazni. Ennek ellenére természetesen azzal főzünk, ami van, és ahogy mondtam, van az edzőkollégium, vagy van a utánpótlás kollégium, illetve hát a tagok,
Ugye, mert ez is sokszor tisztázandó kérdés, hogy mi a szövetség. Tehát a szövetséget nem úgy kell elgondolni, hogy van egy székház, abban van 28 millió ember, stb., hanem az a 2 főállású alkalmazott van, és elsősorban a szövetség a tagokból áll, az egyesületekből. Az egyesületeknél vannak ugye nyilván tartva a versenyzők is, legyen az gyerek, legyen az idősebb korosztály. Tehát elsősorban az utánpótlás nevelésnek az első pontja gyerekeknél a család, és attól kicsit túlmutatóan pedig maga az egyesület, ahova betagozódik, ahol váltja a licenszet, ahol találkozik mondjuk az edzővel. Nyilván, ha lenne lehetőségünk több forrásra, ami egyelőre még nincs, akkor lehetne központibb dolgokat is végrehajtani, és néha-néha, amikor elcsípünk egy ilyen lehetőséget, akkor az meg is történik, erre is volt példa, de sajnos stratégiailag hosszú távon, klasszikus utánpótlásba elsősorban a forráshiány miatt nem nagyon tudunk részt venni. Az a beleölt energia, amit az a 60-70 szakember, beleértve a szakági tanácsot, beleértve az egyéb, mert nem csak, arról nem is beszéltünk, hogy nem csak szakágok vannak kollégiumok is. Van sportbírói, van edzői, van utánpótlás kollégium, és azok a kollégánk is teljesen a saját energiájukat teszik ebbe bele. Tehát az megszámlálhatatlan, de nagyon nagy segítség a motorsportnak. Csak azt gondolom, hogy utánpótlás szinten lehet, hogy nem elegendő. Viszont ahhoz meg forrást kellene valahonnan ugye találni a szereplőknek, és a szereplők alatt értem a családokat, értem az egyesületeket, értem a szakágokat, összességében azokat a szövetségi tagokat, vagy szövetséget, aki ugye a motorsportban most érintett. Hát kicsit most eltoltuk itt a hangsúlyt a Superbike-kal a gyorsasági felé. Ebbe a mostani adásunkba szerintem már nem fér az bele, hogy most hosszan elkezdjük a Superendurónak a múltját, jelenét és jövőjét, meg az egyéb nem gyorsasági offroad szakágakét taglalni, de a következőben erről lesz majd szó, úgyhogy köszönöm, hogy eljöttél, és akkor a következő alkalommal meg belemegyünk a Superenduróba, kicsit lehet motocrossozni, endurozni és minden egyébbe, hogy azért lássák a hallgatók, meg a nézők, hogy nem csak a gyorsasági motorozásról szól ez az egész. Nagyon szépen köszönöm, bármikor bármi téma van, szívesen állok rendelkezésre. Köszönjük. Ez itt a p1rész.hu podcastja.